Sziasztok! Bemutatom nektek Kendit. Ő szolgáltatja a mai tesztalanyunkat, ami nem más, mint egy VR 250, ami nem is biztos, hogy 250, de ezt majd Kendi el fogja mondani. Nagyon sokat tud a típusról, és nagyon sokat tud a saját motorjáról, mivel ő keze munkája gyakorlatilag, amivé ez a motor átalakult. Nagyon régóta vártunk már egy VR-es tesztet, nagyon sokan kértétek is, mivel egy nagyon népszerű típus, és nagyon tartósnak és nagyon megbízhatónak minősített, titulált szerkezetről van szó, de át is adom a szót, hogy Kendi elmondjon pár olyan alap dolgot erről az évjáratról, a VR és a cross változat közötti különbségekről, és egyébként az egészről. Mikor évjáratú ez a gép? Sziasztok! Ez egy 2006-os VR 250F, utolsó acélvázas kiadás, ezután már alumíniumvázas motorok jöttek. Ez gyárilag az YZF 250-ből a cross motorokban lett kialakítva, és ennek az összes hátrányát és előnyét is élvezi a motor. Egy 5 szelepes, titánszelepes motorblokk van benne, 5 sebességes pusztán a váltója. Ezt egyébként mindig hiányoltam, mindig rárugok a hatodikat, aztán sincsen. Aha. De mivel titánszelepes, meg egy nagyon jó nyúlékony blokkja van, a végtelenségig pörgethető. Állítólag valami 12.500-nál írt az elektronika. Én ezt még sose tapasztaltam, de ennek megvan az előnye, hogy nagyon hosszú használható, tehát a motorfordulatszám, ami használható, az egy elég széles tartomány, úgyhogy elég is az 5 sebesség. Hát magát a típust a 90-es évek közepe óta fejlesztik, és a mai napig gyártásban van, tehát tudsz VR-t venni, nem is olyan drága. Egy hátránya van az új VR-eknek, amik már egy kicsit hátradöntött blokkosak, meg 6 sebességesek, minden előnye megvan, az, hogy nincs coc papírja, nem tudod üzembe helyezni Magyarországon az újat. Tehát az új VR az Magyarországon csak rendszám nélküli hobby Igen. enduro lehet, és Igen. nem lehet rendszámos, mint ahogy ez rendszámos. Igen, ez rendszámos motor, ez igazából a fő terület ennek a motornak a long trail meg a cross country, de hát mivel ez volt az egyetlen motorom, azért használtam egy hard enduro-ra is, azért néz ki így, hogy kinéz. Némi módosítások is belekerültek. Vegyük a tuningot? Nézzük meg, igen, mert ugye, mint tudjuk, vagy mint ahogy elmondtad, ez nem is 250-es, hanem 300-as. Igen, hát eljött a dugattyú csere időpontja, már egy óra szerint, és akkor jött egy ilyen lehetőség, egy 300-as hengerszettet venni, nem volt sokkal drágább, kétszer annyiba került, mint a gyári dugattyú szettet megvenni. Úgyhogy ezen van egy 300-as Athena henger, hozzávaló dugó gyűrű tömítéskészlettel együtt. Szabad erről egy árat? Hogy ez amúgy mennyibe áll? 220 000 forint volt. 220 000 forint volt, Igen. a dugó, a henger, gyűrűvel. Igen, de elszomorítom a VR tulajdonosok, hogy valószínűleg én vettem meg az utolsót. De lehet, hogy újra gyártásba kerül, és akkor kb. Ilyen áron 240 000 listára abból meg lehet venni. Nem vártam azt, hogy erősebb lesz a motor, mert egyébként ez a 40 valahány lóerő az elég is, hanem azt vártam, hogy kicsit nyomatékosabb lesz alul, és ez be is jött, és hozzá is lett hangolva a karburálás. Érdekes módon kisebb fúvókát kellett beletenni. A főfúvóka egy száma nagyobb, de az alaperedeti fúvók az valami 200-300 száma kisebbet kellett rakni. Érdekes, és ugye itt jön az, hogy ugye, ha az ember otthon tuningol, meg változtatott dolgokat, nem biztos, hogy a paraszt logika szerint működnek alapvetően a dolgok, és egy csomó minden másképp jöhet ki. Ja, és a hangos kipufogó volt, egy nyitott kipufogó, ahhoz nem tudtuk hozzá karburálni. Vissza kellett tegyem a gyári kipufogót, és úgy lett jó. Aha. Ez is egy ilyen érdekesség, hogy kicsit hiszt is a Yamaha erre a gyári Érzékeny. kipufogót, ezt jobb, hogyha rajta adjátok, mert nem fogjátok ráhangolni a nyitott kipufogóra. Hát Mégiscsak egy hangszer. Egy hangszer, amúgy saját tapasztalat egyébként, hogy ha nincsenek meg a profi gyári leírások egy motorhoz, egy adott nyitott kipufogó rendszerhez, azért általában inkább rontani szokott a helyzeten, mint javítani. Fulladékonyabbak szoktak lenni, és a karakterisztika nem biztos, hogy a jó irányba tolódik el. Csak van egy ilyen pszichológiai hatása, hogy hangosabb, és azt hiszed, hogy erősebb, meg Igen, azt hiszed, nem. hogy jobban mész, meg dögösebb, meg minden, de ez az irány azért most már kezd egyébként eleve kiszorulni, mert ugye nem az a lényeg, hogy milyen hangos a motorod, hanem pont az, hogy milyen halk, és Igen. ennek ellenére milyen Na jó. most a tuning az nem ez a motoron a fő tuning, hogy most 300-as henger, mert hát Istenem 250-300, tehát nem váltuk meg vele az világot, az nem egy nagy dolog, hanem ebben van egy szelepelt gátló, Magic Racing által szerepelt cucc. Hát ez már majdnem olyan jó, mint a mostaniak, de hát ugye 2006-ban még elég egyszerűek voltak a gátlók. Ugye ami ennek a motorblokknak a különlegessége még az 5 szelep, és ami nem annyira különleges, viszont az, hogy titánból van mind az 5 szelep, ami egy elég húzós összeg, hogyha mindent ki kell cserélni.
Mi a tapasztalat? Meddig bírják ezek a titánszelepek? Neked kellett ehhez hozzányúlni? Hát nekem nem nyújtunk hozzá a szelepekhez, mértünk, folyamatosan mérem a szelephézagot, és ha a szelephézag változás áll be valamelyik szelepnél, akkor azt a szelepet azonnal ki kell cserélni. Ez az Ha jön fölfelé a szelep, igen, csökken igen. a hézag. Csökken a hézag, vagy eltűnik a hézag, az is lehet, akkor kell cserélgetni. Ezen levettük ugye a hengerfejet a henger cserénél, és olyan állapotban találtuk a szelepeket, hogy nem nyújtunk hozzá, teljesen egyformák a szelephézagjaim. Amúgy típus hibája ez, hogy ha nagyon szétpörgetik a motort, üveghangon mennek, rosszoznak vele, akkor viszont be kell tartani gyári előírásokat mindenképpen, mert akkor tényleg leszakadhat. De én endurózok, gyakorlatilag alapjárat közelében használom legtöbbször a motort, hát nincs olyan igénybevételnek kitéve. De az is igaz, hogy akik ismerek és leszakadt a szelep, annak mindegyiknek alapjárat közelébe szakadt le. Ez viszont nagyon érdekes. Ugye nyilván a szelepre ható erők annál nagyobbak, minél magasabb a fordulat, mert ott azért a zárásnál ott rendesen visszapöccenti a rúgó a helyére, és az azért komoly erőket eredményez, hogy vajon miért akkor szakad le, mikor alapjáraton vagy, ez megint egy hát jó szerintem kérdés. olyankor eleve elmegy a szelephézag, és már a rossz szelephézagnál egyszer alapjárat közelében leszakad. Mert fene tudja, hogy miért. De ezt évente kétszer ránézünk a szelephézagra, és vigyázunk rá. Felírjuk, vezetjük papíron, és akkor ha változás állna be, akkor ott odafigyelünk rá. És üzemórára tudunk, hogy mennyi van a motorban? Az elhangzott esetleg? Ez érdekes módon, ez kilométerórával jött ki a gyárból. Most jelenleg 13 000 kilométer van benne, az órán megállt valamikor egy ilyen, 11.400. annál állt meg, és utána rátettem 42-nél. egy üzemóra számlálót. Körülbelül ennyi van most benne. 96-ot ír. Igen, ennyi van benne most a 300-as hengerbe. A 300-as hengernél került föl az Igen. üzemóra számláló, és ez alatt a 96 óra alatt most neked igazából hibád volt, nem Semmi, volt? az égvilágban. Ez megy és kész. Megy és kész, olajat kell cserélni 1000 kilométerenként. Én mondtam? De Bence az mondta, hogy ez egy fantasztikus motor, én nem ismerem annyira a típust, én nem voltam sose Yamaha párti, mindenkinek vannak ilyen berögződései, hogy kinek mi tetszik, de ami már most megdöbbentett, amíg a parkolóba lejöttünk ide a felvételig, és így beindítottam, és mondom, ez mi? Hát se csörgés, se zörgés, se csattogás. Ennek olyan a hangja, mint hogyha egy jó régi Honda NX 650-et indítanál be, hogy ott az igazi kipufogó hangon kívül a blokkból nagyon más hang nem jön ki. Tehát nagyon finoman, nagyon krémesen jár a blokkja, ami engem nagyon meglepett. Cross motoroknál, vagy ilyen crossos jellegű blokknál én abszolút nem vele számítottam. Úgyhogy itt szerintem lesznek még meglepetések a napba. Azt fogjuk keresgélni, hogy a gép egyáltalán mire jó, arra, amit mi csinálunk, jó-e, ha nem jó, akkor miért nem jó. Itt ugye több sarkalatos pont is van, eleve elég el a 300 egy 4 ütemből, egy igazi, akár hard enduro-ra. Eleve ez a fajta kuplung átalakítás, nyomáspont, stb. Ez teszi-e olyan használhatóvá a kuplungot, mint egy gyárilag olajos kuplungos motor, mert ugye az egyik legsarkalatosabb pontja a japán enduroknak az ez, hogy sajnos nincs rajtuk hidraulikus kuplung, és ez a hard enduroba ez szinte egy ledolgozhatatlan hátrányként jelentkezik. Meg hát azért itt a geometria, ez azért már egy oldschoolosabb geometria, meglátjuk, hogy érzem magam rajta, mondjuk én szokva vagyok az oldschoolos motorokhoz is, úgyhogy ezzel nem lesz gond. Plusz pont lesz. Essünk neki, nézzük meg, hogy mit tud akkor a gép, nagyon kíváncsi vagyok. Pörgös. És akkor most kapcsoljuk Csabát az MX Guardsból, elmondja, hogy mi a véleménye a VR 250-ről, ismeri ezt a típust, nagy VR-es, több VR is volt már, kíváncsi leszek, hogy ő mit mond róla. Sziasztok! Az MX Guard csatornát nézitek, pontosabban Jeli Attinak a műsorát nézitek, de én is itt szerepelek benne. A Candy haveromnak a 250-es VR-jéről szeretnék kis tömör véleményt mondani. Hát szerintem ez az első olyan versenymotor, ami megjelent, ami a mai napig versenyképes. Nekem ugyanilyen volt, és azért mondhatni, hogy kicsit okosabb vagyok ebből a motorba az átlagnál, mert hogy ugyanilyen motorom volt, és a Candy-ének a fejlesztésébe is én vettem részt, tehát ezen is 300-as henger, amilyen finomságok voltak, mindent megpróbáltunk beleépíteni, és szerintem ez a mai napig egy szuper motor, és ez már egy olyan motor, amihez kapsz mindenféle kiegészítőt, tehát hűtővédő, ezen is 300-as henger, tehát mindenféle tuning kütyük,
idomszettet kapsz még hozzá, bármilyen alkatrész kell, akkor itt nálunk is megtaláljátok ezeket. Fontos lehet ezekről elmondani, hogy ez az évjárat, ez most jutott el abba a kategória, hogy már érdemes azért a blokkjára ránézni, ugye a Candyét is megnéztük, és mindent megcsináltunk rajta, így került be a 300-as henger is, egyébként még egy darabig kihúzta volna a gyári hengerrel is, de azért mindent megcsináltunk rajta. Hát tömören ennyi, sziasztok! Ezen a részen itt kétféle feljáró van, amit ki fogunk próbálni, ami mögöttem van, ez egy teljesítményigényesebb, tehát itt azért emlékeim szerint kettőbe azért meg kell akasztani a gázt, hogy végig földolgozza magát, és van egy szembe, a fekete földes, majd látni fogjátok, az inkább picit technikás, ott egy pici eskanyar is van benne, el is dob egy picit, vissza kell tapasztani a tetején, tehát ez két külön kis etap lesz, a teljesítményes és a technikás. Kezdem a kijárt nyommal, bepöccintem kettőbe. Eddig jó, most elmegyek a másikra, abban van egy eldobó középen, kíváncsiak, hogy vissza tudom-e nyomatni. Gép tudja, elég erős ez. Fárasztó a gép amúgy, egy picit úgy érzem, hogy munkás, eléggé nehezen megy a gáz, és ettől olyan nehézkesnek érzem magát a kormányzást, az irányítást, sok energiát igényel, de maga a gép ezeket kiválóan tudja. Megcsináltam A-tól Z-ig kitérővel, egyenesen, fölugróval, mindennel, hibátlan a gép, tehát annyira alán dolgozik, egyből kijött az a dolog, hogy a 300 az már pont elég, de még nem sok, le tudom bárhol nyerelni, ez a futómű, ez most nekem ez tetszik eddig, a kuplung is jól működik, 5 pontból 5 idáig, annyi a kicsi különbség, mint amit az előbb is mondtam, egy picit mintha fárasztóbb lenne, de már azon is kicsit javult a helyzet, szerintem szokok hozzá a géphez. És akkor nézzük, hogy kövön hogy viselkedik a Yamaha. Ez itt az egyik talán legnehezebb feljáró, bár a bányában van még egy hasonlóan izgalmas cucc. Kíváncsi vagyok, hogy fölmegy rajta. Szerintem nem fog. Van kérdés? Van kérdés? Nincs kérdés? Mint a kés a vajon, úgy szaladt át az egészen. Az egyes vagy kettes volt? Kettes, kiakasztott gáz, futómű, mindent megevett, gyerekek, semmi eldobálás, semmi flick-flak. Szerintem, ha csukott szemmel ráültetnék egy ilyen kezdőt, és rábírnám venni, hogy akaszta ki a gázt, akkor ez így fölvinnék ám. Olyan nem sok közöm volt. Nem igaz, hogy nem sok közöm volt hozzá, de hogy elsőre full próba nélkül egy ilyen teligázzal erre így rányítod, és így fölment, de ez nagyon sokat elmond arról, hogy ez a cucc jó. És eljöttünk oda, amit minden itteni tokodi tesznek talán a királyának lehet nevezni, az a rézsiből, ott fölkanyarodós feljáró, ez undorítóan nehéz, minden kijön, ami csak számít, tehát hogy össze tudod kaparni a lendületet, be tudod terhelni rendesen a hátulját, a fordulót kiadja el, tehát egy nagyon sok tényezős dologról van szó, és itt azért a motornak is baromira rendbe kell lennie, meg az egész dinamikának. Fogok kínlódni, már most félek tőle, hogy szerintem ez azért ki is fogja velem venni a szuszt, de nyomom.
szaras. Nem hiszem el, hogy ez ennyire jó legyen. Figyelj! Én nem tudom, hogy ez mi múlik, de szerintem az 50%-ban a hihetetlen jól beállított futóműnek, és szerintem a másik 50%-ot csak az adhatja, hogy pont annyira erős, amennyire kell, de ha véletlen fogást veszít, akkor nem szabadul el a pokol, és nincs az, hogy nem tapadna vissza, hanem valahogy pont annyit ad, amennyi kell. Soha semmilyen motorral így nem mentem még itt föl. Még a sajátodon sem. Még a sajátommal sem. Elmondom, hogy a 250 TP-vel nem bírtam fölmenni a múltkor itt, nem azért, mert maga a motor karakterisztika alkalmatlan volt rá, hanem például abban egy 0.8-as múz volt, és képtelen voltam visszatapasztani, de már magát a megközelítése is bajos volt. Megközelítése is bajos volt, mert sokkal jobban elpattogott. Itt valahogy ez a nyugodt, túlcsillapított ilyen lötyfutómű, ez olyan szépen, fú, Azt egy ilyen csúszás nem el, volt hogy benne. ebbe tublisz van, és eléggé le is Most le is engedtük, hogy kellett, de hát Van egy rossz hírem, nem eladó. fú, boldog vagyok, nem tudom, látszik-e biztos. Mondtam, hogy valami jót mutatok, ezt ahogy jöttünk ide forgatni, a kiskori jött velünk, és ő ott került minket oldalt, mert éppen itt a gyerekekkel flikflakkoltunk. A nyomaték! A bődületes nyomaték! Gyerünk! Most mit csinálja? Ez most hány lóerő, Attila? Ez 12. Most meg fél. Szerintem nincs az annyi ebbe a korba. És egy elég jó kis gusztustalan kis köves kis árokba ment bele. Megcsináljuk vele, hogy megy benne a Yamaha. Jó, az jó! Az game over. Bejött velem egy akkora szikla, hogy szerintem azért semmi nem menne át, de azért itt nem a legjobb. Nem könnyű vele matekozni itt, ez jó, hogy egy bazi nehéz hely, de azért pöffenget itt már. Megpróbálom onnan rávezetni. Aha, jó. Jó, azt tudni kell, hogy azért bevittük a mállásba a gépet, szóval ez egy elég undi rész. El lehet tanulni ennek a kezelését ebben a szekcióban is. Picit eltér az általam megszokottaktól, és nem mondom, hogy itt nem jönne jól egy picit nyúlékonyabb blokk. Picit ennek a lomhasága az segítség, hogy nem veszi olyan nagyon a lapot, szépen fokozatosan kiszámíthatóan épül föl. Picit tudod, mi hiányzik nekem belőle? Ez a gumisság, tudod, hogy kiengeded, rápöccintesz egy kuplungot, egy gázra vagy egy fordulatra, és akkor nem úgy indul el, hogy mintha egy ilyen rugalmas kötélen húznának meg, hanem annak ellenére, hogy lomha, azért így megránt. Tehát az igazán jó ilyen nyúlékony endurokban az, hogy rángeded ezt a kis pöccenetet, beseggeled, megnyomod a hátulját, és akkor az úgy elnyúlik egy ilyen 30 centin, ahogy fölépül így a tapadás.
Ez azért könnyebben kirúgja maga alól a talajt, de hát lássuk be, hogy eleve ebben a négyték nem feltétlenül a legjobbak, főleg ez az a szegmens, amiben csak azok a négyték szerepelnek igazán jól, ahol iszonyat nagy a lenttömeg, általában nagyobb köbcentisek, és kifejezetten erre az alulra hangolt szelepvezérléssel és lökettel vannak megáldva. Most említhetném itt szintén az RFS blokkos 525-öt, ahol így elnyúlik, ha kiengedett a kuplungot, vagy akár a DRZ-t, ahol egy ilyen rápöccintett kuplung, az nem igazából azonnal reagál, hanem egy ilyen gumisan így eltaknyolódik, amit segít abban, hogy gördüljön a kerék. Eddig annyi pozitív élményt kaptam ettől a motortól, és annyira jól teljesített ezeken a feljárózós szekciókon, hogy át is adom a Bencének, hogy az Extreme-et csinálja meg ő is mondja róla a véleményt, mert kicsit kíváncsi vagyok az ő véleményére, én magam is, hogy ne ilyen egyoldalúan csak tőlem halljatok valamit, Bence megkapja az Extreme-et. Szépeket mondtál, az az igazság. Igen, meg amúgy is öreg vagyok, már is pihennem kell. Na nyomjad! Lássuk, kíváncsi leszek. No, véleményez kérlek, hogy milyen az Extreme-en, hogy érzed? Hát fiú, én most így azt éreztem, hogy a nap folyamán eddig én videóztalak téged, és mindig ilyen tempós, jó lendületes feljárókat csináltuk, és ott nagyon szépen kiadott mindent, meg hogy nagyon hangra is jó volt, hogy kellemes volt nézni is. Itt az Extreme-en picit azt érzem, hogy itt azért kijön az, hogy nem annyira nyomatékos. És azért úgy rá kell adni a gáz meg a fordulatot, hogy valamit csináljon. Úgy meg lehet Az nem feltétlen baj, nem? de ezt akarom mondani, hogy ez nem baj, csak picit azt hiszem, hogy egy kicsit ilyen lombháb, mint mondjuk egy X-Trainerrel csinálnánk, ami ugyanúgy barátságos, de hogy azt így a alsó fordulat, hogy a pöccintésre át lehet mindent ugratni azzal, ezzel annyira nem. Tehát ide kell egy lendület, meg egy jó nagy gáz kuplunggal, hogy Én úgy látom, átlépjön. hogy viszonylag lassan veszi fel a lapot, és azt éreztem is, hogy Igen. nem pörög föl olyan hirtelen, tehát jó adag gáz be kell készíteni, és kuplunggal rá kell akár ereszteni, hogy valami történjen. Ez amúgy egyébként tök jól jön, ahol mondtam, hogy ahol eldobja valami a kereket, és nem vesz teljesen talajfogást, hanem nagyjából tapadásba tud maradni, mert nem pörög föl kegyetlenül, az ott jó, mert könnyű Igen, visszatapasztani. De itt, ahol az kéne, hogy tényleg ugorjon, amikor kell, itt egy kicsit nem így akar is szökkenni. be van lassulva, nem? Igen, meg azt érzem, hogy nagyon jó a futóműve, tehát enduróban nagyon jó ez a puha, lágy futómű. Mindent megevő? Mindent megevő, csak pont itt jön a baj, hogy Extreme-ben ugye jó, hogyha picit elpattint a futó, egy picit feszesebb. És itt meg, amikor elpattanak, azt hiszem, hogy így benyeli az akadályt. És ez a kettő együtt, hogy be is nyeli az akadályt, Igen. ráadásul lomha is a gép, Igen. ez olyan papását teszi az Picit egészet. papás, de amúgy tök jó, mert mindent meg lehet vele csinálni, csak picit olyan lassított felvételből. És akkor a végére nézzünk egy klasszik átfordítós, átdobálós részt. Eddig jó? Nem néztem meg, hányadikban van. Ez benne lesz? Nem is akartam megcsinálni. Ja, értem. Na, gyerünk. Jaj, hogy aztán, úgy kettőkben volt. No, ugye, mivel egy kamerával forgatunk, az egész jelenetet többször vesszük föl, több szemszögből, de talán az első felvételen, ahol zsinórba végigfűzöm, ott látszik, az elsőre ment. Tehát ott nem volt előtte gyakorlás, próbálgatás, az egész nap alatt összegyűjtött tapasztalatból tettem rá gázt, tettem rá kuplungot, és látod, hogy kiadja.
Utána többször is megcsináltam, és igazából mindig kiadta. Egyszer se dőltem be, egyszer se fulladtam le. Tehát ez azt jelenti, hogy erre ez a motor, ez igazából alkalmas. Amit tudni kell róla, hogy azért egy picit emeltebb fordulaton kell ezt csinálni, tehát nem lehet ilyen böffenés határon csinálni, ahogy azt egyébként én szeretem, hogy már így hallom, hogy belenyúlik, már így ami jó lenne, nem lehet, picit forgatni kell, de nincs meg benne az a rossz indulat, hogyha véletlen egyszer alállítod a fordulatot, akkor azonnal megállna, úgyhogy meglehetősen jól lehet ezt vele csinálni, ha jól tapad a kerék. Figyeljetek, a nap elég pozitívan zárult. Én nem vagyok Yamahás, én nem akartam soha VR-t, nem tartottam ezt egy jó motornak, valamiért olyan érzésem volt, hogy nekem ilyen nem nagyon kéne, nem is néztem soha, de egy pozitív élménnyel gazdagodtam ma, hogy például a tempós fölfelékben baromi jó, hogy a 300 az pont elég, de nem sok. A futómű az ebben egy vasaló, tehát mindent beszippant, mindent ellapít, ami ugye nagyon jó a följárókban, nagyon jó, amikor arra van szükség. Bence mondta, hogy az Extreme-nél nem olyan jó, és amit még észrevettünk, és ami az egyik legérdekesebb, hogy ugyanazt tapasztaljuk, amit az én öreg GSM-nél, vagy a Yamaha DT125-ön. Milyen GS-nél, Attila? Ja, a GS 250-es KTM-nél, még mielőtt valaki GS BMW-re asszociálna. Tehát a GS 250-es 40 éves 2T cross motorom, illetve endurom, meg a Bencének a barátnőjének a régi DT-je, az volt egy picit olyan, mint ez, de ez nem annyira súlyos eset, hogy gondolkodni kell előre. Nem épül föl olyan gyorsan a gáz, hiába húzol te rá egy bazi nagy gázt, kell neki egy kicsi idő, még úgy komótosan úgy fölcsippenti a fordulatot, és előre kell gondolkoznod, meglátsz egy gödröt, vagy valamit, amit át kell egykerekezni, akkor nem elég az utolsó pillanatban ráböffenteni, és lesz olyan, hogy ha az utolsó pillanatban vetted észre, nem is tudsz rajta átmenni. De, ha előre kiszámítod, egy picit előre gondolkozol, bekészítesz neki egy gázt, viszont mindent megcsinál. Szóval ez igazából ami a nagy konklúzió szerintem ebben a napban, hogy van egy ilyen szuper motor, ami ugye mindenre jó, tettúrára, az igazi összes offroad dolgot valamennyire tudja, és ezt a tudást ezt így megfelelően egyenletesen hozza mind a hard részeken, mind a tempós részeken, bár a tempós se fekszik annyira neki, a közepes túrautakon is. Szóval egy ilyen egyenes vonalat képzeljetek el így az offroad szegmensen belül, amit ez a motor hoz. Egy nagyon jó megbízhatósággal. Mindemellett egy ilyen végtelen Egy megbízhatósággal. nagyon könnyű karbantarthatósággal, fenntarthatósággal párosítva. És ez nem rossz összeállítás, ráadásul ez a 300 köbcenti, mondom, szerintem ez kellett hozzá. Nem tudom milyen volt ez hozzátett. 250-esként, de ez így éppen elég volt. Azt gondolom, hogyha ez nincs rajta ez a plusz 50 köbcenti, azért az karcsulat. Igen, ez már majdnem jó, tehát ebből kihoztam ebből a motorból így az építés során, amit ki lehet hozni. Ezt egyben elértek. És mivel szeretek hard endurozni, ezért kénytelen voltam venni egy betát is. De ezt megtartjuk, mert a igazi eleme ennek a cross country meg a long trail. Tehát az 1.7-es erdélyi vagy szerbiai túrák során ez ott domborít nagyon. Külön kiemelem azt, hogy az ülésén lehet egy hét után is ülni. Tehát a 7. nap is úgy ülünk föl rá, mint az elsőn, hogy nem szenvedünk tőle. Igen, szóval minden ilyen dolog meg kell találni, hogy hova való ez a motor is. Én még egy dolgot emelnék ki, hogy egyébként ez a motor is eléggé picike. Tehát nem tudom, hogyha megnéznénk mondjuk ezt a távolságot, vagy legalábbis valahogy ez az orrrész, ez viszonylag közel van hozzám, egy picit ilyen kicsike motor érzésem van rajta. És ezt nem az ülésmagasságra értem, mert az egy átlagos ülésmagasság, tehát nem volt kifejezetten alacsony, de viszonylag kicsit közel van hozzám a kormány. Valahogy ezek a régebbi japán motorok, de abból is inkább azok az endurók, amik ilyen vegyes felhasználású endurók voltak, azok voltak egy picit ilyen töpörödöttek, egy picit kicsik. Nekem még ez volt, ami így érdekességképpen átjött. Érdekes lenne egyszer megmérni, hogy Kisebb, most a futón hoztam a bétával együtt, és ez egy jó 5 centivel rövidebb a tengelytávja. a tengelyterv, de minden egyébként egy picit közelebb Igen. van egymáshoz rajta, tehát igazából inkább a kisebb pilótáknak kedvez ez. Nekem éppen, hogy elment, de nem éreztem magam rajta úgy, hogy hú, de nagyon jó helyen van a kormány, nekem egy picit közel volt az orra.
Köszönjük a napot! Amúgy élmény volt, a motor nagyon jól működött, nagyon jól indult, meglepő volt, hogy minden helyzetben nyomta, indította, pörgött, úgyhogy szuper napot zártunk. Köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Összegzésképpen elmondhatjuk, hogy ez a VR, a japánok nagy fejlesztése, az már majdnem olyan jó, mint a 40 éves GS KTM-ed? Majdnem olyan jó. Nem, sokkal jobb. Tehát azért egész más. Köszönöm szépen a lehetőséget. Fogadj el tőlem egy pólót, hogy legyen már neked is egy jó pólót végre. Yeah! Kapsz Ugye- egy majdnem Jeli dizájnos Candy Motorsport. Köszönöm szépen, fogom hordani. Tök vicces, a Candy találta ezt föl, hogy igazából itt bármire ki lehet cserélni az első Jeli logónál a nevet, és akkor lehet egyedi pólód, hogyha valakit érdekel, akkor a Versusnál tud ilyet rendelni. Igen, ott rendeltem. Te is ott rendelted, szuper. Köszi a napot. Én is köszönöm. Szevasztok!